Sziasztok! Itt vagyok újfent, és nem fogjátok kitalálni, mi lett kész. Bőrkepép az már nem, a bőrkepép láz elmúlt. Itt van a Chirklist lázból a Chirklist kenyér, kérem szépen. Ez, amit itt láttok a kezemben, ez 100%-os állati eredetű alapanyagokból van összetéve. Semmilyen adalék nincs benne, semmilyen műcusz nincs benne. Én csináltam mindent, a Chirklistet is, meg fogjátok látni. Mutatom az állagát közelről. Kellemesen ruganyos. Ennek se keresed a kovászos kenyér ízét a múlt századból, tehát olyan nincsen. Viszont ugyanúgy finom, ehető, kitűnő alternatíva, ha neked muszáj karnivor étrendet tartani. Nem mondom, hogy ezt is minden nap csináljál és tömjed magadba ezt a kenyeret, mert az túl sok protein van benne, de alternatívának, amikor éppen valamiért megkívánsz egy kenyeret, hát akkor itt van. Megmondom őszintén, Amerikában már mindenki van találva, láttam rengeteg ilyen protein kenyeret, amik tojásfehérje porból készültek, rengeteg mindenféle műtyült adtak hozzá. Én nekem az valahogy nem szimpatikus, tehát elolvastam az összetevőket hozzá, neki se álltam, tehát ez nekem túl bonyolult. Ez egyszerű, szerintem, még a Chirklistet is, ha egyszer nekiállsz, csinálsz egy nagy adagot, kész van, nincs vele probléma. És mindenki a saját kis konyhájában 10 perc alatt összedobja a kenyeret, további fél óra, amíg megsül. Tehát rettentő egyszerű, én állítom, ezt bárki meg tudja csinálni otthon, és hát tényleg szerintem jó. Mint mondtam, az íze ugye az finom, de hát nekem minden finom. Inkább annyi az állaga, hogy olyan, mintha a kenyér száraz lenne, miközben eszed, olyan morzsalékos, de hát nyilván nem száraz, csak ez az érzés. De hát ezen túlibbenünk, meg vagyunk elégedve, hogy nézzük, hogy kreáltam ezt a 100%-ban húsevő, karnivor, egészséges kenyeret. Na, tartsatok velem! Sziasztok! Mi is kell kérem a Chirklistből készült húsevő, karnivor kenyerünkhöz. Először is Chirklist. Másodszor kell hozzá ez 7 darab tojásnak a fehérjéje, 3 sárgája, a többit fel kell használni másmire. Ez itt most libazsír, teljesen hideg, tudjátok, a liba meg a kacsazsír nagyon szépen folyik szobahőmérsékleten, és egy kicsi só, meg az előkészített forma. Úgy szoktam csinálni, hogy először is felverem a habot, mert utána nagyon gyorsan megy bele a többi összetevő, a hab pedig annyit kibír, azt a fél percet. Úgyhogy először is felverjük a habot. Kész. 3 tojássárgájához hozzátesszük a... Nem kell egy egész, én túl sósnak ítélem, ha egy pupos kanalat raksz bele. Egy kis kanálnyi só, és az 50 ml libazsír. Szóval ez nincs melegítve, ez így magában hidegen ilyen folyékony. Ezért is kedveljük. Gyorsan összekeverjük, ráfolyatjuk a habra. Ugye szép sárga. Elkeverjük. Na kérem, a tojáshab, amikor zsírral kevered, egy kicsit mindig összezuhan, tehát nem kell foglalkozni, mert amúgy is folyékony az állag, amit keresünk. Amikor olívaolajjal csináltam, akkor is kicsit összezuhant. A meleg sertészsírral nagyon összezuhant. Most azért van a libazsír, hogy ezt a próbát megnézzük, hogy mennyire zuhant össze. Ez eddig a legkeményebb hab, ami maradt felverés után. Jöhetnek a Chirklist kanálkák. A végén meg fogom tudni mondani, hogy összesen mennyi került bele, de ezt így apránként adagolom. Durván olyan 6-7 evőkanálnyi fog belemenni. Kész van. Jöhet a forma, és csak beleöntjük. Szépen folyik, tehát semmi pánik, nem biskótaszerű kemény hab. Bár az sem tökéletesen kemény, de nagyon ígéretesen néz ki, ez eddig a legjobb. Amúgy ez az első, amit sütök így libazsírral, tehát premier van. Csak már nem akarom tovább elvesztegetni a Chirklistemet. Ha sikerül, akkor videó készül belőle. Mintha már 1000-szer csináltam volna. Hú, nagyon jól néz ki. Na, ez itt az állag. Megy be a hideg sütőbe, 150 fokon sütöm, ameddig szépen felemelkedik, megpirul. Hajrá! Csak mutatom, ennyi lisztem maradt, összesen 75 g Chirklist ment bele, azt mondja, most 75 vagy 80, ez attól függ, hogy mekkora tojásod van, érzéssel, a massza állaga a fontos, hogy hogy néz ki.
20 perc múlva már gyönyörű szép, végkeverésre állítottam, és kicsit lefedem, hogy ne égjen meg, mert belül még nyers. Tadám! 40 perc és kész is lett. Kiszedjük ebből a fémből, hogy hamarabb kihűljön. És megvárjuk, hogy szeletelhessük. Szépséges! Kenyérkénk teljesen kihűlt, átforgatom. Nekem nagyon-nagyon tetszik. És most felvágom. Na még egy szelet, ez lesz az. Szökik? Ő az. Hát kérem, így néz ki. Teljes mértékben húsevő, karnivor, kenyér, ebbe aztán csak és kizárólag állati eredetű dolgok vannak. Én meg vagyok elégedve. Picit olyan bizonyos, mint minden ketogén kenyér, annak ellenére, hogy nincs benne semmilyen magliszt, de mi már ezt megszoktuk, nekünk ez tetszik, úgyhogy hajrá mindenki!